Pillanat, elindult a felvétel, jó? Tehát akkor üdvözlök mindenkit, szervusztok! Üdvözlök mindenkit a Delta, NRT, a Partner Hub Zrt. És a DLG Kft. Közös szervezésében megtartandó webinárium sorozatunk második alkalmán. Ugye a webinárium sorozat címe a pénzügyi menedzsment folyamatok automatizálása, ez a második rész, és most a treasury folyamatok automatizációs lehetőségéről lesz szó. Annyi technikai információt szeretnék megosztani mindenkivel, hogy felvesszük a webináriumot, és most egy olyan formátumban vagyunk, ami egy ilyen meeting formátum, ez azt jelenti, hogy mindenki be tudja kapcsolni a kameráját és a mikrofonját. Ez azt is jelenti, hogy aki bekapcsolja a kameráját, az fog látszani, illetve hogyha beleszól, akkor az fog hallatszani. Azt szeretném kérni, hogy aki nem szeretne látszani, illetve zajos helyen tartózkodik, az kapcsolja ki a kameráját, illetve a mikrofonját. Jó? Ahogy említettem, az előadásról készült felvétel, viszont azt is jelenti, hogy vissza lehet nézni adott esetben, meg is lehet osztani kollégákkal, hogyha esetleg ők nem tudtak részt venni a webináriumon. Annyi technikai információ van, hogy most praktikus lenne az, hogyha időközben vannak kérdések, akkor azt a chatbe lehet beleírni, egyébként pedig a végén, mivel ebben a meeting formátumban vagyunk, ezért tudunk akár személyesen is beszélgetni egymással, jó? Egy rövid bemutatkozást szeretnék tartani. Jó magam, Kauzli Katalin vagyok, Partner Hub Zrt. Társalapítója. Aki nem volt itt a múltkori alkalmunkon, azoknak szeretném bemutatni említés szintjén Andorkó Lászlót, a DLG Kft. Ügyvezetőjét, illetve Szél Lászlót, a Delta NRT Treasury vezetőjét, és a mai vendégelőadónkat, Lázár Leventét, aki pedig a BKK gazdasági igazgatója. Úgyhogy Levente, egy pár szót, hogyha te mondanál magadról, akkor azt megköszönném, utána pedig rögtön Laci át is veheti a szót. Igen, köszönöm szépen. Ugye Lázár Levente vagyok, jelenleg a BKK gazdasági igazgatójaként dolgozom, de korábban én a Baker Hughes Treasury-nek a middle office-át vezettem, globálisan a treasury elszámolásért voltam felelős, és részt vettem az FIS Quantum Treasury rendszerének a bevezetésében a nulláról, tehát végigmentem egy treasury rendszer bevezetésén, úgyhogy béli minőségemben vagyok itt ilyen kvázi szakértőként jelen. Köszönjük szépen, akkor Laci, tiéd a szó és a színpad. Köszönöm szépen, én is akkor köszöntök mindenkit, sziasztok! Úgy terveztük Leventével, hogy én elmondom a mondani valómat, ami így a tanácsadó oldaláról, amit látok és gondolok róla, és Levente pedig azokkal a gondolatokkal, ami valós felhasználóként, jelentős tapasztalattal bírva, hasonló jellegű szoftvernek az alkalmazásában, használatában, valószínűleg gyakorlati oldalról is ki tudja szépen majd egészíteni azt, amiről szó lesz. Illetve azért Katinak némileg ellentmondva arra azért biztatnék mindenkit, hogyha nagyon valami bennetek van, és nagyon mondanátok az adott téma, akkor nyugodtan szóljatok közbe, és akkor beszélgessünk róla. De természetesen a végén is lesz arra lehetőség, hogy a múltkori alkalommal is, hogy tudjunk egy kicsit, kötetlenebb formában is beszélgetni a témáról. Igazából én úgy készültem a mostani alkalomra, hogy 3 témánk lenne, nagyon röviden áttekintenénk azt, hogy miről volt szó az előző alkalommal. Megnéznénk azt, hogy milyen elvárások merülhetnek föl a rendszerrel kapcsolatosan, az automatizált megoldással kapcsolatosan, és utána pedig témakörökre bontva végigmennénk, hogy milyen digitális megoldások állnak rendelkezésre a különböző treasury feladatoknak a támogatására.
Ugye első alkalommal egy ilyen átfogó bevezető alkalmat tartottunk, átbeszéltük azt, hogy milyen klasszikusan, milyen feladatai vannak a Treasury-nek, azt mondtuk, hogy likviditástervezés és likviditásszervezés, a piaci kockázatoknak a fedezése, illetve a finanszírozás és a bankkapcsolatok, és ami kiegészült azzal, hogyha egy nagyobb szervezetben több céget átfogó céghálóról beszélünk, akkor egy központi funkció az, ami még itt előkerül. Beszélgettünk a múltkor már arról, hogy a felhasználónak milyen elvárásai és igényei lehetnek a rendszerrel kapcsolatosan, ezt most mindjárt még egyszer egy picit kibontjuk. Itt funkcionális és szolgáltatási igényeket különböztettünk meg, és azt mondtuk a végén, és ez volt a végkövetkeztetésünk, hogy gyakorlatilag egy rendszer akkor lesz használható, hogyha abból olyan adatokat, amelyek relevánsak, megbízhatóak, könnyen elő lehet szedni, és ezeket megfelelő módon, integrált módon lehet utána feldolgozni az ebből kinyerhető információhalmazt. Nagyjából ennyi a múltkori adásnak a zanzásítása, és ahogy mondtam, eljutottunk ott is addig, hogy megfogalmazzunk elvárásokat azzal kapcsolatosan, hogy mit várunk el egy ilyen rendszertől. Ugye ezt még egyszer hangsúlyoznám, hogy az igények értelemszerűen teljesen mások lehetnek, iparáktól függően, cégmérettől függően, ügyfélkapcsolattól függően, hogy direkt ügyfeleket szolgál ki egy adott entitás, vagy pedig néhány nagyobb vevője van, és egy viszonylag koncentrált vevőkiszolgálás van. Ez determinálja azt, hogy milyen funkciókat érdemes és lehet elsősorban rendszertámogatással fejleszteni, de gyakorlatilag azokat, amiket ideírtunk, elvárásokat, ezt azt gondolom, hogy bármelyik típusú rendszerrel lehet ez egy payment szolgáltató, lehet ez egy teljes palettás treasury management megoldás, lehet ez egy, nem tudom én, garanciákat kezelni képes rendszer. Ezeket az elvárásokat nagyjából mindegyik felé meg tudjuk fogalmazni, és hogy itt most feltenném a kérdést, hogy akkor ki milyen elvárásokkal lenne egy ilyen rendszer, valószínűleg az itt leírtakon kívül még 45-öt föl tudnátok sorolni. Amit ki szeretnék belőle emelni gyakorlatilag az az, hogy egyrészt van egy erős integrációs elvárás, nyilvánvalóan a rendszerekkel, a meglevő saját vállalati rendszerekkel tudjon együttműködni, külső szolgáltatóknak, akár bankoknak, akár más, nem tudom én, piaci információkat szolgáltató platformokkal tudjon együttműködni integráltan, ezek a kapcsolatok legyenek kiépítve, legyen egy olyan adatkapcsolat kiépítve, aminek az adatbiztonsága és mindenféle egyéb cyber és hasonló témák biztonságoknak megfelel, támogassa a teljes folyamatot, adjon megfelelő riportolási rendszereket, és adjon egy olyan felhasználóbarát környezetet, ahol könnyen és egyszerűen tud dolgozni az, akinek feladata lesz ezzel a rendszerrel. Nagyjából szerintem ennyi, amennyit így dióhéjban erről elmondanék. És akkor, hogyha innen továbbugrunk egyel, akkor nézzük meg, hogy milyen témák jöhetnek itt elő. Gyakorlatilag a megoldási lehetőségeket próbáltam valamiféle csoportba szétszedni, hogy ne szakadjunk szét teljesen és ne ugráljunk feltétlenül a témák között. Igazából 3 ilyen témát azonosítottam be. Az első, amivel kezdeni fogunk, az alapok, likviditástervezés, likviditásmenedzsment, és ideértve a payment, azaz a fizetésforgalom jellegű tevékenységeket. A második csoport, majd látni fogjátok ott a piaci kockázatokat, és ennek a kezelésének a támogatását vettem, és a harmadik kategóriában mondjuk, hogy az egyebek kerültek. Hogyha a fizetésforgalomra és likviditástervezésről beszélgetünk, itt én 8 pontot hoztam föl, lehet ezt természetesen máshogy bontani, lehet ezeket máshogy is csoportosítani. Az első olyan rész, ami szerintem nagyon fontos, az maga az integráció, a kapcsolódás
Alapvetően ezek a rendszerek, ezek ugye két irányba kapcsolódnak a saját vállalati rendszereitekhez, ez lehet egy ERP, lehet bármilyen egyéb IT megoldás, amit használtok a mindennapjaitokban. Vannak külső szolgáltatók, piaci adatforrás például, aki biztosít, illetve ugyanilyen külső adatszolgáltatás, a legfontosabb pedig a banki partnereitek, ahonnan a számlaadatokat, tranzakciós adatokat és minden egyebet kaptok, illetve az utalások során pedig ki- és befelé menő forgalom is van. Ezeknek a rendszereknek többféle megoldása, modulja, én most modult írtam ide, számlamodult, likviditási modult, fizetésforgalmi modult, FX modult, nyilván mindenféle egyebet ide lehetne írni, ezek a legfontosabbak. A kapcsolat felépítését igazából kétfajta technikai megoldás szokta biztosítani, és én ebben nem szeretnék igazából a technikai megoldásban részleteiben belemenni. Említés szinten vannak itt szerintem nálam lényegesen avatottabb szakértője ennek a témának, illetve maga ez az API jellegű kapcsolatokról külön lesz egy alkalmunk, a következő alkalmat majd a Kati fog tartani. De gyakorlatilag én itt annyit szeretnék összesen elmondani, hogy kétféle megoldás az, amit jellemzően ezek a szolgáltatók hoznak. Az egyik ez az API, vagy SFTP, vagy host-to-host, vagy bárminek is nevezzük megoldása, hogy gyakorlatilag direktbe össze vannak kötve ezek a rendszerek egymással, és képesek minden irányba adatokat továbbítani. A másik ilyen megoldás pedig a banki adatháló kapcsán, az pedig egy SWIFT alapú megoldás. Ugye a SWIFT az a rendszer, amin a bankok egymás között a fizetésforgalmi ügyleteiket is intézik, a bankközi piacon is, és az egyik lehetséges technikai megoldás az úgy néz ki, hogy erre a SWIFT rendszerre kapcsolódik föl az a vállalkozás is, aki valamilyen digitalizált rendszert használ a fizetésforgalomhoz, és itt az a szolgáltató, illetve a bank egy hármas körben állnak össze az adatok és a szerződések, dokumentációknak a lebonyolítására, elküldésére. Megint nem szeretnék a részletekben elveszni, nagyjából ez a kétfajta technikai megoldás az, ami jelenleg elérhető a piacon. Ha innen tovább megyünk, a következő olyan téma, ha már a bankoknál tartottunk, akkor a bankoktól jönnek befele adatok, jönnek befele tranzakciós adatok, jönnek befele számlaegyenleg adatok, és az egyik legfontosabb dolog, hogy ezeket az adatokat valamilyen módon a saját rendszerben levő adatokkal meg kell tudnotok feleltetni, a főkönyv felé továbbítani kell ezeket az információkat. Ezek alapvetően egy jól felépített rendszer esetben ezek automatikus módon előre rögzített szabályok alapján megtalálja a rendszer, hogy hova kell neki könyvelnie, és elindítja a könyvelőrendszer felé ezeket az adatokat, utasításokat. Természetesen, hogyha valami olyan esik be, amelyik nem szerepelt korábban a szabályozásban, akkor ad a lehetőséget a rendszer, hogy ezt manuálisan bármit tudjatok rajta állítgatni, illetve a könyvelés követően pedig bármiféle archiválási megoldások és lehetőségek is természetesen rendelkezésre állnak. Ennél részletesebben megint csak nem szeretnék ebbe belemenni, mert az időnk nem fogja ezt megengedni. A következő az már a fizetésforgalom. Fizetésforgalomnál igazából amiket ki lehet emelni. A fizetésforgalomnak az automatizálása az egyik legfontosabb előny. Szervezettől függően megint, de valószínűleg igen nagy volumenű és forgalmú ki- és bemenő számlaforgalmatok van. Ez, hogyha manuálisan próbálja a vállalkozás ezt menedzselni, az egy idő után igen erős korlátokba tud ütközni. Gyakorlatilag itt a riportoktól kezdve a kommunikációig minden automatizálásra tud kerülni, és egy központi hubból gyakorlatilag minden fizetésforgalmi
tranzakció ellátható jogosultságkezeléssel, minden egyébbel együtt. Értelemszerűen lehet olyan technikai megoldása is, hogyha nem tudom, a váltás rendszeretek ezt már képes, és van egy kialakított megoldása, akkor értelemszerűen nem érdemes ezt még egyszer a treasury rendszerbe is mondjuk nem tudom, a jogosultságkezelést még egyszer fölépíteni, akkor egyszerűen át lehet venni a már kész adatokat, és akkor gyakorlatilag csak egy közvetítő szerepet játszik a rendszer, a bank és az ERP között, de az összes ilyen funkciót ezek a rendszerek képesek is maguk is ellátni. Ugyanúgy, ahogy mondtam a főkönyvű feladásoknál, itt is természetesen van arra lehetőség, hogy manuálisan bármibe bele tudjatok nyúlni menet közben, illetve ami talán szintén az egyik kulcs fontosságú előnye egy digitalizált megoldásnak itt a fizetésforgalom szerint az a biztonsági megfontolások. Ha bármi olyan tétel, ami nem szokványos, azt a rendszer automatikusan ki tudja szűrni, képes tanulni adott esetben a rendszer abból, hogy milyen tranzakciók voltak korábban, és hogyha ehhez valami olyat talál, ami neki nem tetszik, akkor azokat ki fogja gyűjteni egy csokorba, és meg fogja nektek mutatni. Akár még mielőtt a tranzakció teljesülne, hogy ebbe lehessen egy beavatkozási pont. A duplikációt, a véletlen kétszer ütöttem be, és kétszer küldtem el a számlát, és az összes hasonló jellegű problémát meg lehet ezzel előzni. Illetve hát mai világunkban ugye elég sokféle szankciós lista létezik, amire ha ide akarok utalni, akkor azt figyelnem kell, hogy ilyenekben benne vagy nincs benne. Ezeknek is az automatizált és digitalizált megoldása a rendszereknek járulékos tudásában benne van. Oké, a következő téma itt szintén még a fizetésforgalomhoz kapcsolódóan a cash pool. A cash pool is addig, amíg nem tudom én, egy bankon belül kell egy cash poolt működtetni, általában az mindenféle kihívások, különösebb kihívások nélkül szokott működni, de ugye ez egy nemzetközi cash poolnak kell már lennie. Ha ebbe esetleg több devizának kell szerepelni ebbe a cash poolba, több bankot közötti cash poolt szeretnétek felépíteni, akkor ott megint előbb-utóbb bele fogtok abba a problémába botlani, hogy nincs olyan megoldás. Mindegyik banknak más a rendszere, azokból megint valamiféle egységes adatokat leszedni manuálisan borzasztó nehéz, és egy idő után kezelhetetlen. Amit itt tud a rendszer számotokra produkálni, az akár egy fizikai, tehát hogy maga a összegyűjtése és a rendezése a számlák között a valós forgalomnak is megtörténhet, akár ez lehet beállítástól függően különböző targeteket tudtok beállítani, hogy milyen egyenlegekre rendezzen, nullára rendezze az adott számlát, vagy valamiféle egyenleget hagyjon ott rajta. Ugyanezt meg tudja képezni egy virtuális módon, egy belsőleg leképezett számlastruktúrában, a saját tagvállalatai közötti ügyleteknek a támogatását képes a rendszer biztosítani, és ugyanúgy, ahogy ez mindegyiknél látni fogjátok, riportok, elemzések sokkal egyszerűbb és kezelhetőbb módon, mint hogyha ezt egy Excel táblából vagy bármi másból kellene manuálisan felépíteni. Oké. Kérdezhetek, Laci? Természetesen. Föltettem a kis kék kezemet, látod? Most már látom, igen, nem figyeltem, bocs, mert nem azt néztem, de természetes, mondjad. Csak azt szerettem volna kérdezni, hogy ezek a rendszerek mennyire jól kezelik most már a cross-border, cross-currency cash poolokat, mert korábban nem nagyon tudták, vagy nem túl hatékonyan. Beleszólhatok ki? Gyere, Dani. Jó, tehát ugye az történik alapvetően ezekben a rendszerekben, hogyha saját magunk állítjuk föl, vagy parametrizáljuk, hogy vezetjük a cash poolon belül a cash sweep-eknek a pozícióját a rendszerben. Ugye ez azt jelenti, hogy minden egyes cash sweep-nél, ami egy adott számlán van valamiféle rendszerüzenet vagy komment, amire egy treasury rendszer rá tud
keresni, és adott esetben meg tudja találni azt a kódot, ami alapján azt Swiftként azonosítja. Tehát maga a rendszer, a Treasury rendszer, hogyha ez egy olyan Treasury rendszer természetesen, akkor tudja kezelni magát a Swift-et, föl tudja ismerni. Hogy működik ez technikailag? Tehát mondjuk én Németországban vagyok, a Deutsche Bankkal van egy poolom, és mondjuk azt nekem sweepelni kell Londonba, mondjuk a Citibankba. Tehát ez egy bankközi sweep, ugye mind a két számla az enyém, meg mind a két banknál van saját cash pool rendszerem. Ez úgy működik, hogy megállapodnak, hogy mit tudom, délután 2 órakor, vagy 3 órakor megnézik, hogy mi a pozíció, és akkor vagy utalni kell, vagy fundolni kell azt a cash pool-t, és Swift üzeneteken keresztül ezt intézik. Tehát erre van többféle megoldás. Így működik egy cross-border sweep, hogyha föl van állítva a Treasury-n belül ez a reláció. És hogyha ez automatikus, akkor ezek, amit említettem, ezeken a sweepekben lévő üzenetek alapján azt a Treasury rendszer be tudja azonosítani, és akkor az alapján ezt tudja a likviditási modulba jelezni. Úgyhogy ennyi lenne az én rövid válaszom. Levi, én is rákérdeznék erre, hogy amit ha van ugye mondjuk egy ilyen cross-banking, akkor így nem tudjuk cross-border, de ez úgy kell képzelni, hogy a bankok közti cash van, hogy nekem van szerződés mind a 2 bankkal, hogy akkor egymásnak mondjuk szinten biztosítjuk az egyeleget, egyik vagy pedig ezt én maga a Treasury Management rendszerbe építem ki, és akkor ez kvázi a bankokon átfigyelő dolog, és nem tájékoztatni a bankot erről, hogy ezt én csinálom, hanem én tájékoztatom maga a Treasury Management rendszert, és azt generálja a dolgokat. Igen, hát ugye le kell tárgyalni magát a struktúrát, nyilván a bankokkal, tehát ez nyilván azt jelenti, hogy együtt kell működnie technikailag, mondjuk ebben a példában a Deutsche Banknak, meg a Citibanknak. De ugye mind a kettővel én állok kapcsolatban, egy vállalat, ugye ezt én kérem, tehát magát azt, hogy napi szinten legyen egy ilyen cut-off time és egy SIP, azt előtte le kell tárgyalni. És aztán utána nekem, mint Treasury-nek, nyilván ezt tranzakciással le kell követni, és le kell követni likviditási oldalról is. És ugye erre van az a technikai megoldás magában a rendszer, hogyha az automatizmus már fölállt, és minden munkanap délután 2 órakor mondjuk ez a sweep megtörténik, akkor azt le tudja követni a rendszer, hogyha nekem van intraday statementem, tehát mondjuk a Swift Network-ön keresztül kapok többször naponta intraday statementet, akkor azon az intraday statementen már látszik, hogy mondjuk 2:30, amit küldött a bank, hogy ez a tranzakció megtörtént, és akkor a rendszer föl tudja dolgozni. Tehát ilyen módon lehet ezt automatizálni, azért nyilván ezekre mindig rá kell nézni, tehát ugye egy likviditási csapatnak ezt figyelni kell azért ilyen napi szinten, egyéb vonatkozásokban is, hogy mindez megtörténik. Most nyilván, amit én mondok, azért kell osztani, mert én nyilván most egy ilyen multletszes vállalatnak a példájából, amiben én részt vettem, abból arról tudok mesélni, tehát nyilván minél kevésbé automatizáltak a dolgok, annál jobban bejön az, hogy nézni kell és ellenőrizni. Uh-huh. Igen, ezzel van a következő kérdés, hogy ez mennyire működnek ezek a dolgok a magyar banki rendszerben. Mert a nagy nemzeti bankoknál ez egy bejárt dolog, de hogy Magyarországon, magyar bankoknál ez viszonylag egy könnyen kivitelezhető dolog, vagy pedig akadályokba lehet ütközni. Szerintem ezt majd, bocsánat, hogy közbevágom, majd a jövő alkalomra ezt a kérdést elmentjük, mert lesznek bankos kollégák, és akkor megkérdezzük. Nekem csak tehát annyi hozzáfűzni valóm lenne, hogy igen, hogy a Treasury Management rendszer azt tudja, amit egyébként a bankrendszer is tud. Tehát, hogy annál jobbat nyilvánvalóan nem tud,
és akkor itt a cross-border fizetéseknél egy csomó új fejlesztés van, de hogy mondjam, tehát hogy azért nem ugyanaz a szolgáltatási szint, mint mondjuk itt országon belül ugye az azonnali fizetéseknél. És akkor visszaadom a szót, bocsánat. Katta, te amikor jelentkeztél, ezért jelentkeztél az előbb? Igen, csak gondoltam, hogy nem annyira fontos, de mivel bejött a kérdés, ezért gondoltam, hogy megszólalt, akkor mégis, igen. Én megköszönöm mindenkinek a választ a kérdésemre. No, akkor vissza a témáinkhoz, akkor a cashpoolon túl a következő témánk, amit fölraktam, az a likviditás tervezés. Ennek is a nyavajáit szerintem senkinek nem kell bemutatni, aki így a gyakorlatban űzi ezt a sportot. Honnan vannak az adataim, mennyi idő alatt tudom azt kivadászni, megbízható-e az, update-elődik-e egyik hétről a másikra, vagy egy nem tudom én, 4 hónappal ezelőtt ott felejtett adat van benne, mert éppen az Excelem nem frissíti be azt az adott cellát. Ennek megfelelően kimaradnak adatok, gyenge az előrejelzési képességem, és mindenféle egyéb nyalánkságok elő tudnak jönni. Ehhez a támogatás az, amit képes adni, hogy az rendszerintegráció miatt ezek az adatok, ezek naprakészen, amelyek a többi rendszerben, amennyire naprakészek, olyan naprakész állapotban fognak átkerülni a Treasury rendszerbe is. Fog tudni hozzáadni egy olyan riportolási, vizuálisan megjeleníthető megjelenítést, ami által akár az összefüggéseket könnyebben megértjük, hogy mi mitől függ valójában. Növekvődni fog a saját biztonságunk abban, hogy ha valami jobban meg akarunk nézni, akkor képesek vagyunk lefúrni az adatokba, részadatokat megnézni mögötte, hogy honnan jöttek ki azok az adatok, amit a rendszer összetett mondjuk egy likviditás előrejelzésben. Képesek leszünk stresszforgatókönyveket, vagy egyáltalán különböző forgatókönyveket megnézni, hogy mi történne a tervezésemmel, hogyha ez vagy az változna az alapforgatókönyvekhez képest. Ez is azért tapasztalat alapján, hogyha ez nincs rendszertámogatás, mert mondjuk egy Excelben ezt viszonylag nehéz megtenni. Tervtény összehasonlítások sokkal egyszerűbbek lesznek. Szerintem nagyjából ezek a fő újdonságok, vagy fő témák, amik itt ebben segíteni tudnak. Oké, következő pontunk az, erről már volt szó, riportolások. Gyakorlatilag szinte minden modulnál, minden funkciónál megjelenik az, hogy szóval hogy ezt megint azt gondolom, hogy aki sportol ebben, azt tudja, hogy amikor vannak persze standard reportok, amiket ki lehet nyerni a most meglevő rendszereitekből is, akár Excelből is, de amikor megjön föntről a kérés, hogy akkor ez tök jó, hogy ezt látom, de hogy én azt meg amazt, és más nézetben egy kicsit szeretném látni, akkor elkezdődik az órákig tartó buherálása ezeknek a riportoknak. Tipikusan ezek a rendszerek egyrészt előre definiált sablon riportokat képesek generálni, amik valószínűleg az ügyféligénynek a nagyon nagy részét lefedik, de ezen kívül természetesen tudtok benne saját sablonokat, egyedi elképzeléseknek megfelelő reportingot csinálni, jogosultságokat lehet osztani, hogy az adott riportokat kilássa, külön lehet, nem tudom én, management reportot összerakni, és lehet megfelelő jogosultsággal, hogy az csak az adott felhasználó lássa, és értelemszerűen a közös együttműködésnek, a csapatnak a közös együttműködését is ez lényegesen meg fogja könnyíteni. Laci, Igenis, mondd Levi. Egy dologban még hadszer bele, csak így, vagy nem bele, csak itt hozzátenném, így kiegészíteni a likviditással kapcsolatban, meg a riportokkal kapcsolatban. Ugye egy valamit fontos megérteni a treasury rendszerekkel kapcsolatban, és az, hogy alapvetően a treasury rendszerek cashflow-kkal dolgoznak. Ez fontos mindig fejben tartani, hogy minden, amit ott csinálunk, valamiféle cashflow-t generál. Tehát hogyha nekem van egy forward FX ügyletem, ahol eurót eladtam egy jövőbeli időpontra és vettem forintot, az megjelenik a treasury rendszerben, mint egy jövőbeli eurós
outflow és egy forint inflow. Tehát ott van, hogy nekem ott fizetni kell. Tehát abban a pillanatban, amikor én ezt a tranzakciót rögzítettem, ez megjelenik. Amikor nekem van egy fizetési futásom, tehát mondjuk tegyük föl, hogy központilag fizetek, tehát a fizetési rendszereim központosítottak, de még akkor is, hogyha nem központosítottak, de rálátok a számlára, akkor az, hogy ott berögzítették azt, hogy ők mondjuk 2 nap múlva fizetni fogják az éppen aktuális fizetéseket, az megjelenik nekem a treasury rendszerben, mint egy kimenő cash. Tehát vannak tényadataim, amik leképződnek cashflow-ként, és mindenkinek, aki treasury rendszerben gondolkodik, nagyon végig kell gondolnia, hogy mi az, amit látni szeretne, vagy hogy nyilván ezeket úgy kell parametrizálni a rendszert, hogy ez jó legyen. És akkor lehetnek tervadataim, ami szintén cashflow egyébként, tehát terv cashflow-kat is tud fogadni a treasury rendszer, és ezekből tudja aztán összeállítani ugye egy likviditási csapat, vagy egy likviditást kezelő csapat a forecastot, a végső forecastot. Tehát mindig úgy gondolkozzatok majd, hogy cashflow-kal gondolkozzatok, hogy milyen cashflow-k azok, amiket én le akarok követni, milyen számlák azok, amiket meg akarok nézni, és hogy a pozíciómat hogy menedzselem napi szinten. Ennyi lett volna csak a megjegyzés, és a riportok nyilván, ezek nagyon sok, mi is nagyon sok olyan riportunk volt, amit megcsináltunk, ilyen customizált riportok, Cash Explorer nevű rendszerben csináltuk, úgyhogy ezek fontosak, de fontos ezeket a szempontokat fejbe tartani. Köszönöm. Itt csatlakozhatok egy megjegyzés erejéig? Itt csak annyi, hogy legutóbb ugye volt egy kérdés, hogy egy szervezetben mikortól lehet arról beszélni, hogy egy treasury funkció, és én erre összeállítottam egy pár szlájdot, amit majd így a webinárium vége felé majd meg szeretnénk mutatni és mondani róla egy pár szót. Igazándiból csak annyi, amit Levente mondott, az, hogy ez arról fog szólni, az egész treasury funkciónak, treasury rendszernek, bármi, amit treasury-nek hívunk, annak az alapjait szeretném megmutatni. Tehát ez tényleg majd meg fogom mutatni, de amiről Levente is beszélt, tehát hogy minden olyan ügylet, esemény, projekt, bármi, ami cash releváns a cég szempontjából, és direkt cash releváns a cég szempontjából. Tehát ugye ez nagyon fontos, amit Levente is elmondott, hogy ezek a rendszerekbe is ezek az ügyletek, projektek, tervek kerülnek be, ami direkt cash releváns jelenleg és a jövőben. De ezt majd megmutatom a webinárium végén egy pár slide erejéig. Köszi. Én is köszi. No, akkor mindjárt végére érünk a fizetésforgalmi résznek, még 2 szlájdon maradt, akkor ezeket gyorsan megmutogatom. Az egyik az gyakorlatilag egy workflow támogatás, amiről beszélünk, és értelemszerűen ez is az elvárások között az első helyek egyikén fog szerepelni nagy valószínűséggel. Definiálhatok benne folyamatokat, ki tudom alakítani, hogy kinek a rendszervezeten belül hol van ebben szerepe, mit kell csinálnia, mikor kell csinálnia, ezt dokumentálni és felügyelni is képes leszek. Ezeknek end-to-end jellegű támogatás lesz folyamatoknak, és ezeknek a támogatása is így kell, hogy a rendszeren belül kinézzen. És mondom még egyszer, nagyon fontos, hogy ez gyakorlatilag az egymás közötti kommunikációt, szerepeket is képes megfelelő módon kezelni. És itt megint mindegy, hogy most paymentről beszélek, FX-ről, teljesen mindegy, hogy melyik funkciójáról, gyakorlatilag ez a end-to-end folyamat támogatás, ez egy alapvető elvárás a rendszerekkel kapcsolatosan. Szerintem ma már nem nagyon lehet ilyen témáról beszélgetni, anélkül, hogy ez a machine learning, AI témák előre jöjjenek, mindenhonnan ezt halljátok, látjátok.
Itt is azokat a pár pontot szerettem volna megmutatni, ahol mondjuk az AI-nak lehet szerepe ezekben a rendszerekben, likviditás tervezésben, olyan mintáknak a felismerésével, ami a tervezést elősegíti, fizetésforgalom, ugye itt volt szó a payment anomalinál, hogy eltér a szokásostól, eltér a szokványostól, képes ezt a rendszer fölismerni és beazonosítani, bejövő tranzakcióknak fölcímkézése, hogyha esetleg olyan tranzakció, ami még nem volt, de a jellegéből adódóan a rendszer képes beazonosítani és képes javasolni hozzá, akkor mondjuk egy főkönyvi feladást, illetve a rekonciliáció a banki és a saját rendszerben levő adatok között. Ez mind olyan, amit lehet támogatni ilyen jellegű tudással, és ezt a fejlettebb rendszerek ezt képesek is már használni. Oké, ennyi lett volna a payment rész, meg a bankkapcsolati rész. A következő egy-két dia az a piaci kockázatokkal kapcsolatos észrevételeket, illetve megoldás támogatást fogja bemutatni. Megint azt gondolom, hogy gyakorlatversenyzők ezekkel szembesülnek, hogyha piaci kockázatkezelésről beszélünk, milyen kockázatom van, milyen kitettségeim vannak, hogyan ismerem ezeket föl, hogyan összesítem ezeket időben, devizanemben, egyebekben. Ezek az adatok hogy és milyen formában gyűlnek össze. Mire az adatot látom és kinyerem, addigra már lehet, hogy réges-régen a döntésnek már meg kellett volna születnie hozzá, hogy akkor hogy és mint fedezem. Erre tipikusan most csak egy példát hadd mondjak. Nemrégiben volt egy projektem, ahol egy viszonylag fejlett treasury működéssel rendelkező ügyféllel beszélgettünk arról, és dolgoztunk azon, hogy lehet az ő fedezeti politikáját javítani és fejleszteni. És szent meggyőződéssel mondta nekem végig a beszélgetés során, hogy hát igen, mindent megtesznek, hogy napra készenek legyenek az adatok, amint előállnak, akkor gyorsan, akár úgy, hogy ő manuálisan utána jár dolgoknak, és akkor elkezdtük számolgatni azt a folyamatot úgy összerakni, hogy akkor hol áll elő az adat, mikor kapja ő meg, és mennyi idők telnek el közötte. Na most az a rendkívül gyors, az a 8-12 napnál nagyon gyorsabb azért nem volt. És hogyha mondjuk egy 20 napos, nem tudom, devizapozíciót kell fedeznem, ahol a 8. napon fogom megtudni, hogy pozícióban ülök, akkor ott azért van némi, hogy mondjam, probléma lehet ezzel a történetet. Tehát itt nagyon fontos az, hogy időben és megfelelő módon álljanak az információk elő. Ugyanúgy, mint ahogy a likviditás tervezésnél is természetesen ez kritikus, de itt is kritikus. Az is egy kérdés mindig, hogy és akkor oké, megvan a pozícióm, meg lesznek a fedezeti ügyleteim, ezeket tudom-e egy rendszerbe látni, ezeket hogy fogom egymással összemeccselni, hogy fogom azt látni, hogy akkor mi az, amit már fedeztem, mi az, amit nem fedeztem még. És itt is a különböző forgatókönyvek, stresszforgatókönyvnek a vizsgálata is mindig problémát szokott okozni. A megoldások pedig, amik előjönnek, hogy egy teljes pozícióvezetés, ami képes az összes érdemi tranzakciót, legyen ez commodity, legyen ez FX, legyen ez kamat, teljesen mindegy, hogy miről beszélek, milyen mögöttes termékről ez képes az összes terméket értékelni, kezelni, cashflow-ra legenerálni, ad hozzá egy folyamatos átértékelést, var tudok számolni vele, kockázati különböző kitettségémet tudom mérni vele. Ne adj Isten, arra is képes a rendszer, hogy a meglevő pozícióm alapján fölajánljon nekem valamiféle fedezeti stratégiát, amit aztán persze vagy elfogadok, vagy nem, de hogy képes ilyenre. Hogyha hedge accountingot, fedezeti számvitelt kell csinálni, rengeteg macerával jár, ahhoz az összes adatot, ami a nyilvántartásához szükséges, képes támogatni. Naprakész árakat fogok látni benne az átértékelésemhez, akár külső árforrásból, akár a saját
adatbázisából. Nagyjából ezeket képes hozzátenni a jelenlegi képességeimhez. És maradtak gyakorlatilag az egyebek. Nem tudom, hogy az FX-hez van-e bárkinek még valami hozzáfűzni valója, hogy menjünk tovább, és akkor majd a végén legfeljebb. Levi, bármi FX kapcsán? Hát igen, tehát hogy ezt nagyjából elmondtál mindent, ugye, hogyha abban gondolkodunk, hogy mindent treasury rendszeren belül akarunk tartani, akkor ugye, hogyha csak megint cashflow szempontból, vagy elszámolás technikai szempontból nézed, akkor van egy ügyleted, ami a jövőbe jár le, egy egyszerű forwardnál mondjuk van egy eladásod és egy vételed, tehát van két cashflow különböző devizákban. Hát ugye ez a likviditási része. Ugye az ügylet ott van, neked be kell értékelned a periódus végén, most ha valaki ezt éves szinten csinálja, akkor évvégén, de amikor nagyobb vállalatok, hogyha negyedéves jelentésük van, akkor be kell értékelni ezt a pozíciót a negyedév végén. Hogy értékeled be? Tehát nyilván lehet használni mondjuk az MNB közepet, de azért ezt alapvetően úgy elegáns beértékelni, hogy az ember vesz egy forward curve-öt, amihez begyűjti az adatokat, tehát begyűjti a piaci adatot, akármilyen szolgáltatótól, megmondja, hogy mondjuk a forwardod az 1 és 2 év közé esik, akkor az 1 éves és a 2 éves adatpontot beszedi a rendszer, a treasury rendszer valamilyen adatszolgáltatótól, és a 2 pont közötti lejáratra csinál egy lineáris interpolációt, megmondja, hogy mi a future ár, és azt, vagy a forward ár, és az alapján számol egy összeget, és azt visszadiszkontálja egy referencia kamatnál. Csak azért mondom, hogy ezért önmagában annak a véghez vitele, hogy te hogy értékelsz be egy pozíciót, a mögött technikailag az áll, hogy a treasury rendszernek be kell szívni adatokat, és kell egy logikának lenni, ami ebből neked egy könyvvizsgáló által is elfogadott fair value-t generál, és azt neked ki kell mutatni a negyedév végén. Tehát ezek mind-mind benne vannak a treasury rendszerben, vagy hát nyilván egy igényesebben, mert hogyha nincs, akkor ezt Excelbe kell, és akkor az egy macerás. Ezzel szeretnék csak a Lacira rácsatlakozni, felsorolt ezeket a dolgokat. Funkcionálisan azért emögött egy csomó minden van, amit csinálni kell a treasury rendszeren belül is. Ennyit tennék hozzá. Köszi. Jó, akkor, és maradt minden olyan, amit nem tudtam az előző 2 kategóriába besorolni. Itt látjátok, hogy 3 olyan téma lesz még, ami előjön. Érintőlegesen szeretnék ezekről beszélni, mert ezek azt gondolom, hogy lehet, hogy valakinek izgalmas, talán kevésbé általános, mint a likviditáskezelés, meg a paymentek, meg az FX. Az egyik az a forgótőke finanszírozás. Roppant fontos téma, drága a tőke. A rendszer képes arra, hogy a beszállítói adatokat fölrögzítve, nem tudom én, diszkontokat tudjon beazonosítani, ennek megfelelően olyan utalási struktúrát tudják kialakítani, amin képes vagy nem a skontónak az előnyeit kihasználni, fordított faktort tudsz csinálni. Ezeket a finanszírozókat, ezeket föl tudod tenni a rendszerbe, onboardolni tudod, és az ő szolgáltatásaikat sokkal rugalmasabban és sokkal egyszerűbben automatikus módon tudod használni rendszertámogatás mellett, saját magad által felállított szabályrendszer alapján, és a teljes folyamattámogatást értelemszerűen is megadja a rendszer, ahogy minden más esetben. Hitelbiztosítás lehet egy olyan téma, ami izgalmas lehet, és amire bizonyos rendszerek tudnak támogatást adni. Itt akár az igénylésben, akár a review során scorecardot tud a rendszer hozni a különböző partnerekhez, tehát gyakorlatilag a teljes folyamatot itt megint csak végig tudja kísérni és támogatni. És ugyanez
Garanciák esetén ez talán megint egy olyan téma, hogy a hiteleknek a kezelése, ugye benne van a cashflow előrejelzésben, meg a likviditás tervezésnél, a garanciák egy picit mások ennél, a speciális garanciához kapcsolódó folyamatokat, dokumentációját, banki kapcsolatoknak és a banki kommunikációnak a lebonyolítását képes a rendszer támogatni. Egyben fogod látni a teljes portfóliót, ugyanúgy, mint ahogy egy likviditás előrejelzés összeszedi a megfelelő banki pozíciót, és egyben meg tudod nézni itt akkor a különböző bankoknál meglevő garancia kereteidet tudod egy ablakba összetenni, és a pozíciódat megnézni. Nagyjából ezeket a funkciókat képes a rendszer támogatni. Én ezzel alapjában véve a végére értem annak, amit szerettem volna elmondani. Úgyhogy egyrészt akkor itt biztatok még egyszer mindenkit, hogy ha van kérdés, akkor gyertek vele, tegyétek hozzá, meg akkor még egyszer megkérdezem Levit itt is az utolsó téma kapcsán is, hogy van esetleg bármi olyan, amit még hozzátennél. Nincs ehhez nincs már Laci. Oké. Nekem annyi lenne, hogy a bankos kérdést, hogyha beírnád a chatbe, akkor megkérdeznénk ott a bankos kollégákat, hogy előre készüljenek már, akik jönnek. Ez majd Ákos, te voltál, azt hiszem, aki kérdezett, hogyha... Vagy bármi. Jó, rendben. Eljutott hozzánk a kérdést, akkor megkérdezünk. Igen, akkor azt... Eltesszük előre. Igen. Következő alkalommal fölkészülünk belőle. Jó, rendben. Átküldheted bármelyikünknek, mert mindegyik elérhetősége megvan neked. De lehet, hogy Meg nekünk is a tied, ez vett fenyegetésnek. de tudom, hol laksz? Oké. Bárkinek az elhangzottakhoz észrevétele, kérdése van esetleg? Nekem csak annyi, hogy mi lemaradtunk az első ilyen workshopról, lehet, akkor elhangzott, hogy milyen lesznek, lehet azért, hogy mi ezt úgy vele is tudott egy témába, de hogy erre van egy ilyen tematika, hogy mit lesznek és hogy ezt hogy ott akkor több alkalom is a következő 3 alkalom, ez 3 alkalom. Nem tudom, ti hallottátok jól a kérdést? Egy picit közelebb tudsz jönni a mikrofonhoz. Igen, itt Ákos, valamilyen nagyon zajos igen, vagy közelebb a mikrofonhoz, és akkor talán halljuk a kérdést. Most jobb? Aha. Azt remélem, hogy jobban lehet hallani, és minden más, hogy most csatlakoztunk be ebbe a workshopos, vagy ebbe a ilyen sorozatszerű webináriumba, és hogy van-e ez egy ilyen agenda, hogy mikor lesznek, és hogy milyen témákat fogtok írni? Igen, elküldjük neked, igen, meg ott a honlapon, meg egyébként is a felvételek azok elérhetőek lesznek, tehát azt meg tudod nézni az első webináriumot is. Ez ugye egy ilyen felvezető előadás volt a treasury feladatoknak az összefoglalása. Igen, ezt Laci összegezte, és igazán a jövőben érdekelnek, mert akkor mi is úgy készünk esetleg kérdésekkel, topikokkal. Igen. Jó. Rendben. Szuper, azt én elküldöm neked, Ákos. Jó, szuper, köszönöm szépen. Akkor továbbítom majd a csapaton belül a Tibiéknek, még Valentinnek. Rendben. Nem tudom, hogy esetleg másnak még bármi a témához kapcsolódó kérdése, vagy megjegyzése, vagy méret specifikusan, akár kisebb cég, nagyobb cég. Ugye szerintem, hogyha van még ennyi időnk, akkor dobjuk fel azt a pár Igen, vagy akkor így van, akkor azt a múltkor felvetett kérdésekre akkor... Megpróbálom megosztani. Illetve nem is csak a múltkor felvetett kérdés, hanem most itt, ahogy hallgattalak titeket Leventével, áhítattal egyébként, nekem az jutott eszembe, hogy ti most elmeséltétek, meg mutogattad, hogy van olyan Rolls-Royce, aminek van hűtött-fűtött ülése,
Levente elmondta, hogy még masszázs funkciója is lehet a Rolls-Royce-nak, vagy akár még önvezető funkciója is. Én meg arra próbáltam megkeresni a kérdést itt a prezentációban, hogy egyébként miért van szükségünk Rolls-Royce-ra, és hogy azért van szükségünk, mert egyébként kell valami, amivel A-ból B-be el tudunk jutni, és az nem egy lovaskocsi. Tehát, hogy én megpróbáltam visszamenni az egésznek az elejére, hogyha lépsz egyet, Kata, kérlek, akkor megpróbáltam végtelenül leegyszerűsíteni a treasury feladatait, és itt látjátok, hogy gyakorlatilag a likviditás tervezés az alapja mindennek, és mire keressük a választ, marha egyszerű, mennyi pénzem van ma, és mennyi pénzem lesz holnap. Tehát, hogy ez az alapja az egésznek. És akkor innen indul minden. Ugye beszéltünk múltkor még, vagy Laci, te beszéltél a finanszírozásról, ugye ez hol jön be, hogyha a likviditási tervem alapján megnézem, hogy mi van, ha nincs annyi, mennyi kell holnap, vagy mi van, ha több van, mint amennyi kell holnap. És akkor van még a piaci kockázatkezelés, az meg nagyon egyszerűen mi van, ha gáz van. Úgyhogy ha lépsz egyet, Kata, akkor... Tehát ugye nem győzöm hangsúlyozni, mindennek ez az alapja. Tehát mennyi pénzem van, honnan tudom, hogy mennyi pénzem van, ugye, és akkor itt mindent rá lehet arra fűzni, hogy szerintem ez igaz és akkor itt megpróbálok a múltkori kérdésre is válaszolni, vagy kérésre, hogy szerintem ez igaz egy 3 fős cégnél, egy 300, meg egy 3000 fős cégnél is. Tehát, hogy ez a mennyi pénzem van ma, ezt valahonnan meg kell tudnom, honnan tudom meg, van bankterminálom, manuálisan valaki belép a 3 fős cégnél, a 300 fős cégnél már automatikusan kérdez be, a 3000 fősnél meg már ott olyan rendszerek vannak, ami az önvezető Rolls-Royce. Tehát, hogy erre kell megtalálnom a kérdést, meg a nekem megfelelő eszközöket, megoldásokat. Tehát, hogyha a 3 fős cégnél van arra kapacitás, hogy valaki minden nap belép a bankterminálba és kiírja egy kockás papírra, akkor úgy csinálja. De hogyha ez sok idő, energia, akkor nyilván vannak azok a megoldások, amit Laci, Kati, Levente elmondott. Mehetünk tovább egyel akár. Ugye ez a mennyi pénzem lesz holnap? Ez, amit Levente is mondott, hogy egy likviditási terv, egy cash flow az alapja mindennek. És minden esetben törekedni kell arra, hogy minden cash releváns tétel szerepeljen benne. Most ilyen nagyon hevenyészetten összeírtam egyen, de tényleg csak így a látvány kedvéért, tehát hogy a likviditási terv, egy direkt cash flow az alapja mindennek. És nekem át kell gondolnom azt, hogy az én cégemben, üzletemben, vállalkozásomban mi a cash releváns tétel. Tehát ahol például nincsen forward FX, amit Levente mondott, akkor nyilván az nekem nem lesz. De ahol viszont százasával vannak forward FX ügyletek, akkor azt igenis bele kell írnom. És akkor itt megint ugyanaz a válaszom, mint a korábbinál, hogy a 3 fős cégnél ezt lehet egy ilyen hevenyészet egyszerű Excelbe, egy 300 fősnél ott már bejön a treasury management rendszer, egy forecasting rendszer, tehát hogy mindent lehet manuálisan is, de mindent lehet automatizálva, és Laci, Kati erre mutatnak megoldásokat, illetve Levente hoz az életből példát. Mehetünk tovább akár. Ugye itt van az, hogy mi van, ha nincs annyi. Ugye itt jönnek be a bankkapcsolatok, itt jön be egy jó likviditási terv, tehát egy jó likviditási terv megmutatja azt, hogy itt a példa kedvéért, bár nagyon apró és még szemüvegbe sem látom most, de lényeg, hogy megmutatja, hogy mikor van cash hiányom. Itt jön be a bankkapcsolat, hogy akkor mire van szükségem. Van szükségem egy folyószámlahitelre, egy projekthitelre, vagy akár egy cash pool megoldásra, mert lehet, hogy egy másik számlámon egyébként éppen pozitívban vagyok. Ugye, és ez megint tök ugyanaz, amit eddig mondtam, hogy ezt lehet Excelben, lehet egyszerűen, de lehet egyébként ezt automatizálva, akár egy egyszerű treasury management rendszerrel is. Mehetünk akár tovább. Ez a mi van, ha több van. Ugye ezt ugyanúgy meg tudja mutatni a rendszerem, ez szintén megint bejön a finanszírozás, illetve a bankkapcsolat kérdése. Mit teszek akkor, hogyha több van? Ugye akkor itt már rengeteg treasury megoldás áll rendelkezésre, a legegyszerűbb ugye akár egy bankbetét, egy strukturált betét, egy kétdevizás betét, vagy bármilyen egyéb befektetési lehetőség, de nem győzöm hangsúlyozni, hogy ennek az egésznek az alapja egy jól megkreált likviditási terv. Ez fogja nekem előre megmutatni, hogy mikor van kevesebb, és mikor van több, és akkor utána tudok
befektetési vagy finanszírozási döntéseket hozni. Mehetünk akár tovább. Igen, ez pedig a mi van, ha gáz van, ugye ez tipikusan lehet árfolyam, kamat, commodity, én most csak ezeket írtam föl, ugye erre különböző treasury megoldások vannak, és mind, amit én itt felsoroltam, ez mind benne van abba a Rolls-Royce-ba, amit Laci megmutatott, illetve amiről Levente is beszélt, de én úgy gondolom, hogy ez mindennek az alapja, és hogy röviden válaszoljak a múltkor feltett, vagy legutóbb feltett kérdésre, azt gondolom, hogy amikor ezek a funkciók kialakulnak, onnantól lehet azt mondani, hogy van egy treasury aktivitás egy cégben, akár egy 3-5 fős cégben is. Úgyhogy most nagyon röviden ennyi, és nagyon gyorsan eldaráltam, de bármilyen kérdésre szívesen válaszolok. Vagy bármi hozzávalót elmondtál, hogy igen, persze, tehát hogy ez egy Rolls-Royce, ha így nézed, de hogy ez a Rolls-Royce szétszedhető darabokra. Mert hogy természetesen van olyan rendszer, amit itt most felvetettünk, mindenre választad, és mindent képes fedezni, vagy leszedni, és 28 féle modulja közül kiválasztod azt a 25-öt, amit te használsz, de hogyha egy olyan céged van, amelyiknek a működésében nem tudom én, a paymentek a fontosak, akkor egy olyan szolgáltatót kell keresni, és ez nyilván sokkal olcsóbb lesz, és akkor most mondhatom, hogy vagy nem Trabant, mert ezt nem akarom azt mondani, nekem nem tudom én, Opel lesz a Rolls-Royce-ból, vagy szétvágtad darabokra egy Rolls-Royce-ot, és csak a bal első kereke lesz meg, hogy ha neked az a fontos, mert a te működésedben az okozza a problémát, az viszi el az idődet a manuális folyamatokkal, hogy nem tudom én, az utalási periódusod az lassú, nehézkes, és azokkal van, akkor egy olyan szolgáltatót kell találni, egy olyan megoldás, ami ezt fedeli le, és akkor tök mindegy neked, hogy most a nem tudom én, skontót nem fog számolni, meg a garanciáidat, mert úgy sincsen, van ilyen szolgáltató, akkor ezt a szolgáltatót kell megkeresni, és akkor az ő rendszerét kell tudni használni. Erre is azt gondolom, hogy kétféle iskola van, egyébként a nagyok között is, tehát hogy van, aki kifejezetten azt mondja, hogy ő nem akar egy ilyen csili-vili mindenre való megoldót, hanem azt mondja, hogy nekem legyen egy olyan megoldásom a paymentjeimre, szuper megoldást ad, remek. Ha nekem a piaci kockázatomat kell kezelni, lehet, hogy arra egy tök más szolgáltatót fog igénybe venni, mert ilyen-olyan okok miatt, akkor tehát ezt azokat a darabokat, amik neked kellenek belőle a saját méretedben, iparágadban, ügyfélkapcsolatodban, azokat kell kiválogatni, és azokból az elemekből kell megnézni a végén, hogy akkor ezt mi képes lefedni. Szerintem ennyi a titka ennek a dolognak a digitalizáció. Ugyanebben az analógiával ugye van alsó, közép, meg felső kategóriás autó, és akkor azon belül még azokat is tudod konfigurálni. Ez így van. Így van. Hát illetve a treasury rendszerek modulárisak, tehát hogyha mondjuk mondjuk senki nem fektet be, mondjuk nem vesz értékpapírt, akkor egy security modult nem kell megvenni. Tehát ezért az nagyon fontos, hogy fölmérjük azt, hogy mit csinál a vállalat, tehát mik az igények, most mire akarunk, milyen treasury folyamatokat akarunk lefedni, és erre kellenek adott esetben tanácsadók. Tehát az, hogy az, aki érti, hogy egyébként hogy néz ki egy treasury rendszer, vagy hogy mik azok a funkciók, és ezt meg tudja mondani mondjuk a vállalatnak, hogy vállalat azt mondja, hogy figyelj, én ezt szeretném lefedni, és akkor tanácsa megmondja, hogy jó, szerintem ezt így és így lehet. És mondom, az ilyen komplexebb treasury rendszerekben moduláris alapon vannak, tehát hogy nem kell minden modult megvenni akkor, hogyha valaki mondjuk soha nem hedge-el commodity-t, akkor azt nem kell megvenni azt a modult. Úgyhogy ez egy ilyen játék, hogy így sakkozik az ember. Mi az, amit akarok, mik a lehetőségek, és akkor kijön a matek valahol a végén. Hát és értelemszerűen, hogy egy olyan költsége legyen a végén, ami megéri, de azért általában az a tapasztalás, hogy azok, amik igazán fájnak, és ahol igazán sok manuális folyamattal idő-energia elmegy, azokat, ha digitalizálod, ha ezt támogatod valamilyen rendszerrel, ezek a befektetések igen-igen gyorsan visszakereshetőek.
Alapvetően FX és likviditás, tehát ez gyakorlatilag mindenhol kell, ez a két dolog, szerintem. Ez a két dolog, amire érdemes fókuszálni, tapasztalatból mondom. Igen, hát a likviditás, amit én is mondtam, tehát ez a legfontosabb, hogy mennyim van ma, mennyim lesz holnap. Mi van, ha több van, mi van, ha kevesebb van. És mi van, ha gáz van. Igen. Oké. Nem tudom egyébként, hogy kielégítő volt a válasz a legutóbb. Igen, én kérdeztem. Igen, azért és, kérdezem. Azt gondolom, hogy ugye még most ismerkedek majd meg nálunk ezzel a dologgal, én úgy csöppentem ebbe bele, azt talán említettem a múltkor. És végül alapvetően abban szerencsés helyzetben vagyunk, hogy itt inkább tehát a likviditásnál nincsen probléma, ezért is nem volt ez olyan mértékben előtérben eddig, és hát meg az egész tervezés ez ilyen nem volt nálunk, és nekem kellene úgy valamilyen alapot lefektetni, vagy valamilyen irányba elindítani ezt az egészet. Én ennek nem vagyok szakértője, ez ilyen családi vállalkozásnál az én nyakamba szakadt, mert mindenki előbb-utóbb majd eltávozik, és hát valamit tennem kell aztán. Végül is azt gondolom, a mi szintünkön ez az Excel ilyen különböző csoportokra bontva a kezdeteknél még elég lesz, és igazándiból tényleg csak a likviditás plusznak a befektetése, minél nagyobb összegnek a befektetését, legalábbis jelenleg azt gondolom, ezt próbálnám majd vele támogatni. Egyrészt, ha gondolod, ebben nagyon szívesen nyújtunk segítséget, másrészt viszont egy kicsit visszautalnék arra, az, hogy van pénzetek, most fogalmazunk egyszerűen, az nem ugyanazt jelenti, mint hogy tudom, hogy 2 hét múlva is lesz-e pénzem. Tehát, hogy az, hogy van likviditás a cégben, ez tök jó, csak azt tudom előre, hogy 2 hét múlva, meg egy hónap múlva is lesz. Igen, hát ugye ez a kettő, ez nem ugyanaz, hogy ma tudom, hogy van pénz a számlámon, de nem tudom, hogy egy hónap múlva mennyi lesz a számlámon, és nem igen, tudom, hogyha egy hónap múlva esetleg nem annyi lesz, mint amennyi kell, akkor mit csináljak. Igen, láttam, hogy az előadásban is a táblázat, az Excel az egyre több oszloppal bővült itt, ahogy mentünk előre a szlájdokba, és akkor egyre több dátum került bele. Pontosan. Meg azért annyi hozzáfűzni való még, hogy természetesen nyilván az egy nagyon kellemes helyzet, amikor a cégnek van elég likviditása, és az a kérdés, hogy a meglevő többletemet azt hogy és mind fektetem be, de hogy a nap végén, mert abban mondjuk azért nehezebb fejre állni, mint abban, hogy éppen elfogyott a likviditásom, és hiába vagyok nyereséges, de pont kivéreztem menet közben, eljutnék oda, hogy a profitot begyűjtöm. Szóval, hogy azért annak nyilván van egy alternatíva költsége, hogyha azt a meglevő pénzemet azt hogy fektetem be, és mennyi az a hozam, amit még el tudtam volna érni rajta, hogyha ezen van figyelem, és van hogy mondjam, egy szakítás arra, hogy akkor ennek a befektetését hogy és mint bonyolítom. De ténykérdés, hogy azért kellemesebb ez a probléma, mint amikor az a kérdés, hogy ma van, de holnap lesz-e. Igen. De talán könnyebb így elkezdeni, hogy erre kell koncentrálni, és akkor így kialakítani a rendszert, mint amikor rég a ház, és akkor mivel csak. Igen, vagy így talán a tanulópénz nem a fájdalmasabb, hanem, vagy nem annyira fájdalmas. Igen, ezzel egyetértek, és még egyszer ebben nagyon szívesen segítünk. Laci, igen, én közösen, bármikor. Köszönöm szépen. Jó. Köszönöm. Jó, akkor lassan itt az időnek is a fogytán vagyunk, úgyhogy én nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy eljött, Leventének különösképpen, hogy hozzájárult itt a webináriumnak nem is tudom, a tartalmához, úgyhogy köszönjük szépen, és akkor annyi plusz információ, hogy a következő esemény március 28-án 11 órakor lesz, és banki API szolgáltatásokról fogunk beszélni. Egyrészt én a technikai oldalt fogom bemutatni, és hívunk 2 bankos kollégák, akik meg ugye a banki oldalról fogják ezeket a szolgáltatásokat bemutatni nektek. Úgyhogy akkor köszönjük szépen, jó hétvégét, jó étvágyat mindenkinek!
Mi is nagyon szépen köszönjük. Köszönjük. Sziasztok. Mi is köszönjük. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!